Még februárban készítettem egy videót az Onikról, melyben szenteltem egy rövid szegmenst a Sötét Úrnak is. Akkoriban még én is úgy vélekedtem erről a karakterről, ahogy sokan mások. Úgy gondoltam, hogy a Sötét Úr az első Spinjitzu mester testvére lehet. Viszont ebben ma már nem vagyok annyira biztos, úgyhogy most, szembe menve a mainstreammel, bemutatom nektek a saját teóriámat erről az igen furcsa karakterről. A Sötét Úrral személyesen először a sorozat második évadjában találkozhattunk. Ekkoriban még a Sötét-sziget maradványain kuksolt szellem formájában, fizikai megtestesülés nélkül. És várta, hogy Garmadon megérkezzen hozzá, és a régóta szövegetett tervei végre beteljesüljenek. Ami röviddel a megafegyver megsemmisülése után meg is történt. Garmadon partra vetődött, és a Sötét Úr már is megkezdte az első Spinjitzu mester fiának manipulálását, és a furcsaságok már is megkezdődtek. Kezdjük ott, hogy a Sötét-sziget az miért volt a víz alatt. Miért csak úgy lehetett kiemelni a tengerből, hogy valaki, akinek 4 karja van, elforgatja a sziklában lévő kallantyúkat. És ami talán még több kérdést felvet, hogy ki építette fel az égi óraművet, ha a Sötét Úr szellemformában volt, a katonái pedig ninjagóban rekedtek. És pontosan mi volt vele a célja, és hogyan került az órára az árnyékok sisakja? Nos, ezek mind-mind nagyon jó kérdések, de sajnos nem most kerülnek majd megválaszolásra. Úgy érzem, hogy van egy hatalmas lyuk a történetben, amit a készítők nem voltak hajlandóak befoltozni. De talán majd ezekre a kérdésekre is egyszerűbb lesz válaszolni, ha tisztábban látjuk majd a képet. Nos, nem kerülgetem tovább a témát, a Sötét Úr szerintem se nem Oni, se nem sárkány. És nem is ezek keveréke. De akkor micsoda? Talán Misako meséje adhat valami nem túl kielégítő jelképes választ a kérdésünkre. A sorozatban ezt mondja, az árnyékban sötétség van, a legsötétebb sötétség, amely kezdettől fogva létezett. Egy gonosz lélek, melynek neve Sötét Úr. Ez alapján kiderül, hogy a Sötét Úr egy időtlen teremtmény, aki már jóval azelőtt ninjagóban volt, hogy a mester odament volna. Valószínűleg már jóval azelőtt is létezett, mielőtt az általunk 16 világként ismert rendszer létrejött volna. Ugyanis mikor először megpillantjuk a karaktert, a frissen megteremtett világ egyik szurdokából mászik elő ninjagó felszínére. Szerintem ez az ábrázolás egyáltalán nem véletlen. Ugyanis a Sötét Úr nem a 16 világ szülötte. Véleményem szerint ő egyfajta örökkévaló lény volt, aki talán egyidős az eredendőkkel, vagy még náluk is öregebb. A fizikai sík megteremtéséig egy egyszerű lélekként élt az éteri hasadékban, az ürességben. Idő, tér és minden más általunk természetesnek vélt dolog nélkül. Egészen addig a pontig, amíg a világok létre nem jöttek. Ekkor a Sötét Úrban felébredt egy vágy, ami arra buzdította őt, hogy kilépjen az árnyékból. Ezért a frissen megteremtett ninjagó felé vette az irányt, és a világ legaljáról felkúszott egészen a felszínre, ezzel belépve a fizikai térbe. Ekkoriban a Sötét Úrnak még nem volt teste, így egy sima árnyékként szelte át az új birodalom földjeit, és úgy döntött, a teremtett világot magáénak akarja. Ezért felébredt benne egy hódító vágy, azonban ez egy nagyon furcsa módon öltött testet. Megpróbálta a teremtett világot saját képére formálni. Létrehozta a sötét anyagot saját lényéből, és mint holmi parazita, megfertőzte vele az akkoriban ninjagóban élő emberek lelkeit, majd azok szellemét egy kőtestbe zárta. Azt, hogy ezt hogyan csinálhatta, abba most nem mennék bele mélyebben, mert erről már készítettem korábban egy videót, ha ezt megnéztétek, majd nézzétek meg azt is, beteszem ennek a videónak a leírásába. Így kezdte el saját képére formálni a teremtés egyik világát. De mi volt ezzel a célja? Nos, véleményem szerint semmi. Ez egy nyers, elemi ösztön volt a részéről, melyet nem volt képes elnyomni. De mivel ő maga nem egy evilági lény volt, így nem is rendelkezett fizikai testtel. Ezért úgy gondolta, szerez magának egy porhüvelyt. Egy olyat, amelyhez foghatót sehol máshol nem találhat a teremtés világaiban. Ő az első Spinjitzu mestert akarta magáénak.
Ez volt az oka, hogy a Ninjagót választotta meghódítandó világként, mert itt élt az egyik legerősebb lény a 16 világban. Ezért nem volt hajlandó a Sötét Úr feladni a küzdelmet, mert ha ezt a csatát megnyeri, akkor képes lesz a mester erejével lerohanni a teremtés összes világát. De elbukott, mikor a mester úgy döntött, hogy nem folytatja a küzdelmet, és inkább veszíti el Ninjagó felét, mint hogy kockáztassa a győzelmet. A Sötét Urat bezárta a kontinens túloldalára, és a háborúnak vége szakadt. Ekkor a Sötét Úr megértette, hogy a mestert sosem lesz képes legyőzni, ezért úgy döntött, hogy keres magának egy hasonlóan erős gazdatestet, és így esett a választása Garmadonra. Megfertőzött egy kígyót, hogy juttassa be Garmadon testébe a sötét anyagot, és sikerrel is járt. Garmadonban bizonyára erősebb volt az Oni oldala, amit a Sötét Úr remekül ki is tudott használni. Miután az idősebb testvér megkísérelte elvenni az aranyfegyvereket, és elbukott, Garmadon az alvilágba zuhant, és az átváltozása teljesen végbe ment. A gondolatai elhomályosultak, és már nem volt önmaga. Azért nem, mert már nem a saját, hanem a Sötét Úr gondolatai jártak a fejében. Igazából nem is ő akart a saját képére formálni Ninjagót, hanem a Sötét Úr, de a gonosz lélek alattomosan elhitette vele, hogy ezek a saját gondolatai és a saját céljai. Nem ő akarta megszerezni az aranyfegyvereket, nem ő akarta átformálni a világot. Ezek mind-mind a Sötét Úr céljai voltak, amelyeket mint egy kis mag elültetett a fejében, hogy azt higgye, ezek a saját gondolatai. Amikor még csak a pilot és az első 2 évad volt meg a sorozatból, én mindig is furcsáltam, hogy Garmadon miért annyira különleges. Elvégre az egész sorozatban nem csinál semmi olyat, amit egy átlagember ne tudott volna megtenni. Mindössze annyi különlegessége volt, hogy képes volt növeszteni plusz 2 kart, és meg tudta fogni az aranyfegyvereket, és azok hatalmát képes volt egyesíteni. Hogy miért? Arról is készítettem már egy külön videót, az is ott lesz majd a leírásban. Azon gondolkodtam, hogy a Sötét Úr miért nem szállt meg inkább egy random embert, hiszen a tervét ugyanúgy végig tudta volna vinni. Elvégre egy sima városlakót nem tudott volna átalakítani sárkánnyá? Nos, az az igazság, hogy nem. Miután a sorozat bevezette az Oni és a sárkány mitológiáját, a kép elég gyorsan kitisztult. És az a helyzet, hogy elég sokáig tévedésben éltünk. Miután a Sötét Úr megszállta Garmadon testét, a metamorfózis kezdetét vette. De ez pontosan mit is jelent? A metamorfózis egy biológiai fogalom, amely főként rovaroknál és kétéltűeknél kerül elő. Az elnevezés a drasztikus átváltozásra utal, pontosabban arra a folyamatra, amikor egy hernyóból pillangó vagy egy ebihalból béka lesz. Itt is egy hasonló folyamat indult el. A humanoid alak lassan egy robosztus sárkánnyá alakult át. De miért pont sárkánnyá? Misako azt mondja, a Sötét Úr visszaváltozott eredeti alakjába. Az a helyzet, hogy én nem vagyok olyan biztos benne, hogy ez volt a Sötét Úr eredeti alakja. Emlékezzünk csak vissza, hogy az átalakulás után a sárkány fejéről leesett az árnyékok sisakja. A sisak, amivel a Sötét Úr az egész kőhadsereget irányította. Miért alkotta volna meg úgy a seregét, hogy azt csak egy olyan sisakkal lehessen irányítani, amit ő maga fel sem tud venni? Szerintem Misako részéről ez nem egy tényszerű kijelentés volt, csak egy hipotézis. Ő úgy gondolta, ez a valódi alakja, de a helyzet az, hogy a Sötét Urat sehol sem lehetett korábban így látni. Mindig is árnyékként volt ábrázolva. De akkor honnan jött a sárkányforma? Nos, szerintem ez a legizgalmasabb része a dolognak, és ez az, ami választ ad arra a kérdésre, hogy a Sötét Úr miért Garmadont használta fel gazdatestnek. Ez a forma valójában még mindig Garmadon volt, ugyanis ő félig Oni és félig sárkány. A Sötét Úr igaz felruházta őt gonosz hatalmával, és felerősítette a fizikai testét, hogy nagyobb és robosztusabb legyen. De az Oni-szerű fekete test, a lila szemek és a sárkányforma valójában mind-mind Garmadontól származtak, a vérvonal miatt. És erre az elméletre a későbbi évadok is ráerősítenek. Mikor a Sötét Úr újra visszatér, már megint fizikai test nélküli állapotban van. Csak is kizárólag úgy tudott az általunk ismert világban megjelenni, hogy lecsapolta Lloyd aranyerejét, aminek köszönhetően létre tudott hozni egy saját fizikai kivetülést, ami inkább hasonlított
Kezdetekben egy pacára, mint egy tényleges testre. De nem sokáig kellett ebben az állapotban lennie, mert Pytoréknak sikerült stabilizálniuk ezt a formát, hogy a 3. évad 7. részében ki tudjon lépni a fizikai térbe. És talán az az egyik legárulkodóbb jelenet. A sötét úr nem más ebben a világban, mint egy egyszerű, fekete sziluett. Nincsenek vonásai, nincsenek felismerhető jegyei, csak egy nagy fekete lény piros szemekkel. Ha nincs gazdatest, amit meg tudna szállni, csak egy ilyen fajék egyszerű porhüvelyt képes létrehozni, amiben nincs semmi egyedi. Meg azért azt is tegyük hozzá, hogy ez a test egy eléggé gyenge test volt. Idézőjelben hiányzott belőle egy belső váz. Lassan mozgott és bottal járt. Ahhoz, hogy a ninjáknak komoly ellenfelévé válhasson, szüksége volt egy páncélzatra és magukra, az aranyfegyverekre. De mint ahogy azt láthattuk, azok sem tették őt túlzottan erőssé. Zén egymagában képes volt megsemmisíteni a sötét úr ezen formáját, ami bár részéről egy hatalmas teljesítmény volt, a sötét úr szemszögéből ez bizony felért egy megalázó vereséggel. Ismételten elveszítette fizikai alakját, és visszatért a szellemi síkra, ahol szövegette tovább a terveit. Felkereste Harumit, és rábízott egy kristályt. Az volt a lány feladata, hogy ültesse azt el az Oni templomban, hogy a sötét úrnak ezzel új testet növesszen ki. A kristályokról és azok működéséről már beszéltem az első Onis videómban, de azért itt is elmondom, hogy ezek leginkább eszközök voltak arra, hogy a sötét úr kiterjeszthesse a hatalmát és begyűjthesse a templomból származó Oni erőket, amik még az utolsó maszk elvétele után is ott maradtak. Nem azért vett fel Oni formát, mert ő maga is Oni lenne, hanem azért, mert a templomnak köszönhetően ezt az alakot volt a legegyszerűbb felépítenie. Na de akkor pontosan mi is a sötét úr, és miért tér vissza mindig? Hát véleményem szerint ő egy időn és téren kívül létező parazita, akinek az egyetlen célja, hogy megfertőzze a teremtés világait. És ha belegondolunk, az egész sorozat alatt mást sem csinált, csak próbált terjeszkedni a fizikai világban. A kőháborúk idején hozta létre a sötét anyagot, amivel be akarta borítani a világot. Megfertőzött vele lelkeket, majd meg akarta szállni az első Spinjitzu mestert. De mivel ez nem sikerült, megszállt egy kígyót, hogy megfertőzze Garmadont. Majd megszállta magát Garmadont. Átment Ninjagóba, leült a város közepén, és terjeszkedett. Megfertőzte az embereket, akik zombiként járkáltak és fertőzték tovább egymást. Majd vírusként beette magát Borg rendszereibe, és megfertőzte a város robotjait. Majd kezdte az egészet előről a 16. évadban, ahol is kristályzombikat készített az emberekből, és elkristályosította a várost. A sötét úr egy parazita, akinek semmi más célja sincs, mint hogy terjeszkedjen. Na de miért halhatatlan? Erre is van egy elég egyszerű magyarázatom, mégpedig az, hogy mivel ő már az első világ előtt is ott élt az éteri hasadékban, neki nem volt szüksége valódi testre a létezéshez. Valahányszor belépett Ninjagóba, mindig létrehozott magának egy új avatárt, mert csak azzal tudott a fizikai síkkal érintkezni. Kicsit úgy, mint ahogy mi a videójátékokkal játszunk. Ha meghalunk a játékban, a karakterünk elveszíti mindenét, de nekünk semmi bántódásunk nem esik, mert mi egy másik síkon létezünk. Remélem tetszett nektek ez a teória, nagyon kíváncsi vagyok a véleményeitekre, úgyhogy mindenképpen írjátok majd le a komment szekcióba, hogy nektek hogy tetszett ez a videó, és iratkozzatok fel, és nyomjátok be a kis csengőt is, hogy értesítést kapjatok majd a legújabb videóimról. Sziasztok!